Amikor megkaptam az értesítést, hogy megkapom ezt a díjat, először is meglepődtem, mert legutoljára gyermekkoromban kaptam olyan díjat, amikor elindítottak egy zongora versenyen, és én lettem az első. Mondta el kérdésünkre Barkóczky Zoltán, előadó művész, aki a Karcagváros kultúrájáért díjat kapta. Sokáig volt családi zenekar, amikor a apám volt a nagybőgős basszusgitáros, az öcsém a dobos. Hát meg játszottam, meg nagyon sok énekes kísértem, Karcagi Nagy Zolitól kezdve Márkus utcán át, Kolosság, mostanában főleg Kolosság Gyuszival dolgozom együtt, meg ilyen nevekkel is dolgoztam, hogy Berki László, aki a 100 tagú cigányzenekarnak a koncertmestere. A művész szerint mindegy, hogy magyar nótát vagy operettet kell kísérni, mert sok műfajban otthon van. Ez attól függ, hogy ki miben jártas. Hát én elmondhatom magamról, hogy nekem az egyik nagy előnyöm az, hogy elég sok műfajban vagyok. Otthon? Úgymond jártas vagy otthon, most mindegy, hogy hogy nevezem. És szeretnek is velem dolgozni a kollégák. Most mindegy, hogy egy cigányprímásról beszélek, vagy egy tánzal énekesről, vagy egy magyar nóta, vagy egy operett énekesről. És dolgoztam operetthajón is. Én zenekarral sokkal jobban szeretek kollégákkal együtt dolgozni, mert az egy közös produkció. Egyrészt könnyebb is. Másrészt meg jobb érzés, hogy az ember nem egyedül van, hanem egy csapatunka. A csapat otthon is megvan, hiszen már unokái zenélnek. Természetesen az első órákat tőlem kapta, de utána nagyon jó tanárai voltak. Ő most Debrecenben művészeti igazgató, 3 zeneiskola is a kezén van, koncert lehetőségeket is kap. Tehát örülök neki, hogy jól megy neki a dolog. Sokan emlékeznek arra is, hogy a kisunokája még alig érte föl a zongora széket, de már játszott és fellépett. Ő most Debrecenben a zeneművészeti konzervatóriumban van, most volt a szalagavatója, most érettségizik, most a Ples Attila egyetemi tanár szeretné, hogyha a diákja lenne, úgyhogy, mert Bogiról van szó, Barkóczky Boglárkáról, ő a kisunokám. Kicsit tétova volt, hogy maradjon-e a zenei pályán, vagy sem. És úgy látszik, hogy ez a tanár diák találkozás, ez adott neki egy löketet, hogy igenis maradjon a zenei pályán. És lesz-e olyan, hogy Barkóczyak egy színpadon? Még nem tudni, mert elég elfoglalt művészek mindannyian.